A mérkőzés 6. perce, és az a bizonyos öngól. Jánik megy el a bal oldalon, Varga Róbert elég szerencsétlenül ér hozzá a labdához. Egy gyönyörű mélységi indítást kap Lackótól, ha jól láttam, és hihetetlen robbanékony gyors Janik. Ez nem biztos, hogy azt kellett volna eredményeznie, hogy gól lesz, de én úgy érzem, hogy itt Varga Robi rossz lábbal nyúlt a labdába. Szerintem itt már nem látjuk, jobb elsővel kellett volna, mert akkor kifelé pattant volna, így pedig a bal lábáról befelé fordulva öngól lett. Ez pedig már a második, Koulibaly fejese. Igen, hát a szögletek nagyon jól jönnek be, és nézzük meg, hogy két védő fölött egy fejjel magasabbra ugrik, és szinte helyből Koulibaly, de lehet, hogy nem is magasabbra, hanem a védő fölött átszállt a labda, de hihetetlen fontos volt szerezés, és nagyon sok kérdést kaptunk, és véleményt Koulibaly személyéről, játékáról, talán lesz idő egy kicsit beszélgetni róla, viszont most nagyon szép volt fejelt. Valóban. És akkor az első valamire való zalaegerszegi lehetőség, láthatják majd fél óra elteltével, Delic. Egy kicsit könnyedén vették a középpályások a Loki részéről itt ezt a Zete kezdeményezést, viszont itt a végjáték rossz volt. Tehát amit a Vasas ellen szépen kijátszottak, higgadtan végigjátszották, most elpuskázták. Itt az újabb lehetőség. Itt inkább az akció szép, mert aztán Simon elég csúnyán mellé rúgja. Jól akarta, mert jobb belső ősztel akarta föltekerni a hosszúba, de nagyon kifordította a belsőjét, nézzük meg, és tehát nem tudta meghúzni ezt az úgynevezett kurfit beletenni. Oda lett az ígyszer valóban. Egy gyönyörű jobblábas Lackó lövés. Róla tudjuk, hogy egy ballábas. Igen, az itt is lehetett látni, hogy szépen lejátszott az 1-1-et, és majdnem, hogy helyből, hiszen túl közel volt a labda, a teste alatt volt, és ennek ellen egy dinamikus lövést engedett el. Hát Bűcs Zsolt tapsikkal is jogosan. Aztán megint helyzet a túloldalon. Elajándékozzák a labdát a debreceniek, és Delic kirúgja a nagy erdőből, de ez is mondhatjuk, volt. Igen, bocsánat, hogy közvágtam. Mondhatjuk azt, hogy nagy helyzet, de pont előtte ért földet a labda, és ilyenkor nagyon nehéz ráborítani, főleg, ha nem teli belsővel akar, hanem így egy félfordulatos lövést engedett. Igen, és hát amennyire a szerdai a Simon Attila napja volt a Vasas ellen, ez most egyelőre annyira nem, hiszen nem is az első, ezt is be lehetett volna rúgni, na de ez simán. Hát az elsőt is, mert igen, talán ha még egy kicsit jobban lekészíti egy boka mozdulat a jobb lábára, tehát egy kicsit kitolja, akkor rögtön utána nagy bombát elereszthetett. Jól akarta eltekerni a kapus mellett, aki kilépett, de pont elébe találta. Aztán így kezdődött a második játékrész, egy hatalmas Horváth András kapufa, és Simon ezt már bevágja. Hát parádés volt mind a két jelenet, ahogy Horváth András lekészítette magának, és egy bődületes lövést engedett el. Itt lehet látni, és a kipattanót tényleg szépen érkezett Simon Attila, maga elé készítette és kilőtte a hosszút. Megérdemelte ezt a gólt, mert az első fél időben ugyan úgy nézett, hogy elügyetlenkedte a helyzetet, de azért sokat dolgozott. Sokat. Gyakorlatilag a középkezdés után újabb gólt szerezhetne a Debrecen, Koulibaly. Kisodródott, a lehető legjobb ütemben lőtt el, és azért a lövésben is volt erő, hát nagyon szögbe volt, és ezért főleg ha kaput nem találja el valaki, abban nehéz gólt szerezni. Aztán pályára lépett Kabát csereként, és kapott Dombitól egy fantasztikus labdát. Dombi is pályára lépett közben, ugye ebből is kiderülhetett. Gyönyörűen lefejelte Dombi TV. Konkrétan valószínűleg a mezőny legalacsonyabb játékos. Az teljesen mindegy. Itt talán Kabát jól akarta hosszúra eltekerni, de ha utolsó pillanatban fordít a bokáján, és a kapus teste fölött emeli, talán eredményes. Ez is parádés. Az egész jelenet nagyon szép. Én úgy gondolom, hogy jól is lőtte Balázs, csak hát Marina úr, van, amikor a kapus nyer. Most ez történt. Igen, ezek a kreatív dolgok, és ugye a óriási védés volt, és akik eddig bírálták, most tapsoltak a hazai kapusnak. Gyönyörű. Ez is Lájko már sarkalása is. De hát ő is, Balázs is nagyszerűen, Balázs volt is elkészítette, jól lőtte, pekje volt, óriási nyomás volt most a Zete részéről, szerencsével úszta meg a Loki ezt az időszakot. Igen, ezt még tényleg mintha lekopírozták volna a Lackót, igen. Ugyanaz tulajdonképpen Pepitában, ez kicsit
kevésbé jó lövés Pánikvártól, de nem rossz. De nagyon jó, hogy a védők fölmennek, és nem mindig a vonal mellett próbálnak igen. beadni, hanem bemennek, vállalkoznak. Úgyhogy ez is egy nagy helyzet. Itt pedig az a bizonyos kezezés, ami szerintem nem 11-es, de te azt mondod, hogy vitatható. Hát nem tudom eldönteni én se. Nekem az döntött el a kérdés, hogy Csank János nem reklamált. Szerintem nem az, ugye az, hogy kéz volt, az egyértelmű, test mellett nem szándékosan. Aztán ott még láttunk egy óriási szakályhelyzetet, meg egy csúnya szabálytalanságot, amit Kabát ellen követtek el. Na még egyszer. Igen, a Kabát